A Honvédelmi Minisztérium sportért felelős államtitkárságának támogatásával újra fogadhatja a látogatókat Nyíregyháza belvárosi sportuszodája. Múlt csütörtökön megérkezett a támogatási okiratról szóló értesítés, mely szerint a kormányzati támogatásnak köszönhetően évvégéig újra nyitva tarthat az uszoda, mely napi 800 gyerek sportolási lehetőségét biztosítja. Így az Úszó Nemzet Program, a Nyíregyházi Sportcentrum úszó szakága és az Aqua Sport Egyesület is tovább folytathatja a sportszakmai munkát a létesítményben. Az úszoda működése visszatért a rendes kerékvágásba, tehát, mint látható mögöttem, már reggel 6 órától a Nyíregyházi Sportcentrum, mint kiemelt sportegyesület úszói megkezdték az edzésmunkát. Ezzel párhuzamosan pedig természetesen visszatér a közönség úszás is, ahogy a nyíregyháziak már megszokhatták, minden reggel 6 órától egészen 14 óráig látogatható a nagy közönség számára is az úszoda, és az úszóedzések pedig reggel 6 órától egészen este 8 óráig zajlanak, vagy úszás, vagy pedig vízilabda szakágakban, illetve a jövő hét folyamán pedig az Úszó Nemzet Programban résztvevő gyerekek is használják majd a kismerencét. Hétfőn reggel már birtokba is vették a sportcentrum versenyzői és a szenior úszók a létesítményt. A sportolók nagyon örültek, hogy jó körülmények között készülhetnek a közelgő országos bajnokságra. Nagyon nagy öröm volt szerintem mindenki számára, hiszen azért egy melegebb vízimedencében sokkal nehezebb a felkészülést megcsinálni, mint mondjuk itt a városi úszodában. És szerintem mindenki nagyon örült neki, úgyhogy ez nagyon nagy hír. A sportcentrum úszó szakága boldogan vette ismét birtokba az úszodát. Itt olyan körülményeket tudunk a gyerekeknek és a felkészülésnek biztosítani, amit bár nagyon köszönjük, hogy az egyetem úszodája is befogadott minket, illetve az oktatást valamilyen szinten az élményfürdőbe is ki tudtuk vinni, de a sportra, a szárazföldi felkészülésre, a vízi felkészülésre itt adottak a körülmények. Napközben a város iskolásai is használhatják az úszodát, az esti órákban pedig a vízilabdások tréningeznek, akik a bajnoki mérkőzéseiket is itt vívják.